A floridai kormányzó Ron DeSantis visszalépésével továbbra is behozhatatlannak tűnik Donald Trump előnye a republikánus előválasztáson. A legtöbb közvéleménykutató szerint a volt elnök népszerűsége 15%-kal magasabb, mint egyetlen megmaradt kihívójának, Nikki Haley-nek. A korábbi dél-karolinai kormányzó és ENSZ nagykövet a keddi New Hampshire-i fordulóra készülve azt mondta, Trump körül csoportosul az egész politikai elit, a kongresszus és a média, de én sohasem akartam közösködni velük. Haley ezen kívül azzal kampányolt, hogy mentális alkalmassági tesztet fog bevezetni az idősebb politikusoknál. Donald Trump így is maga biztosan fordulhat rá a második előválasztásra az észak-keleti államban. Bár Haley stábja rengeteg pénzt és energiát tölt a New Hampshire-i kampányba, az előrejelzések azt mutatják, hogy az emberek elhitték Donald Trump hamis vágyait, miszerint ő volt a felelős azért, hogy az ostromlók be tudtak törni a Kapitóliumba 2021-ben.